Csókolom, sziasztok! Nagyon kellemes Mikulást! Jók voltatok? Kellemes Mikulást, akkor mehetek szalagokról! Sziasztok! Kukás kis kínát! Mehetek! Szép jó napot, sziasztok, csókolom! Kellemes Mikulás, jó füstrál jót? Ez 2009. Akkor menjél! Kellemes Mikulás! Te jó botrál jót a hátunk, kislányom! Nagyon hunyorogsz! Én bevallom, nem! Nagyon hunyorogsz! Kellemes Mikulás! Köszönöm szépen! Van-e még valaki a bótba? Az itt felelősségre vonhatok! Nincs senki! Kellemes Mikulás nektek! Jó, bizony, Isten! Akkor kellemes Mikulást! Köszönöm szépen! Vegyél még egyet, mert olyan jó gyerek voltál, én láttam a... Köszönöm, halló. Kis tévében otthon. Ho-ho-ho-ho! Kellemes Mikulás! Kellemes Mikulás! Jó kis fiú voltál idén. Nem tudom. Nekem azt mondták, hogy jó, vehetsz egy szaloncukrot. Nagyon szépen, köszönöm. Te kislányom, jó voltál idén? Nem biztos. Nem vagy, te is vehetsz. Köszönjük szépen. Kellemes Mikulás nektek. Köszönjük szépen, Mikulás. Jók legyetek az év többi részén is, nem csak már. Ho-ho-ho. Ali-ho. Ali-ho. Ho-ho-ho-ho. Itt a Mikulás. Nem keresztény, csak a gyerek mondta. Kellemes Mikulás kívánok. Jó kislány volt idén? Igen. Keresztapu jó volt-e? Akkor vigyél neki egy szalon. Itt van? Merre van? Konyhá. Ha mindjárt megkeresztem. Ennyi jó gyereket egy faluban életben nem láttam. Jó volt, jó gyerek volt-e idén? Nem. Akkor próbáljam meg, hogy vegyél egy szalon cukrot. Nagyon köszönöm. Nagyon kellemes Mikulást kívánok. De valamit ehelyett inni is kell. Köszönöm, mi már annyit próbálgattunk az egyik krampuszommal, hogy most szerintem maradni kell csak a szalon cukorrát. Az krampusz. Van-e valaki a konyhán? Van. Akkor hagyj nézzek be arra. Na nézzék be. Jó kislány volt idén. Jó. Akkor vehet egy szalon cukrot. Kellemes Mikulást kívánok. Akkor vegyem még egyet, azt megkezelem, amikor megvár, akkor rakjon egy sikrussal röpben! Ti is ott kislányok hátul? Igen! Akkor hagyd szóljon! Mindenkinek van Mikulás! Mikulás!
voltatok idén? Jók voltatok? Ki vagyok én? Na, ki vagyok? A Mikulás vagyok? Szabad ide belépni? Igen? Nagyon jó! És jó kis gyerekek voltatok? Nagyon jó! Kellemes Mikulás tettek! Kellemes Mikulás tettek! Te jó voltál? Én igen. Akkor bárhatsz is egy szalon cukrot. Kellemes Mikulás tettek! Jönni fog még az egyik! Nem, sajnos. De jó lesz volna. Jaj, akkor csak ingyet vegyél. Jó lesz volna egy kicsit. Kellemes Mikulás neked. Köszönöm szépen. Jó kislánynak tetszett idén lenni. Igen. Akkor várd egy szalon cukrot. Kellemes Mikulás kívánok. Köszönjük szépen. Kedveseim. Ho-ho-ho-ho. Szép jó estét. Kisfiam, jó voltál idén? Én, mint az állat. Akkor vehet egy szaloncukrot. Kellemes igen. Mikulás kívánok neked. Kislányom, te nem találkoztam már? Nem emlékszek rá. Tény, jó kislány vagy, mert olyan őszintén tud hazudni, hogy rá van írva a szövezre. Kellemes Mikulás neked. Köszönöm, azt meg a jó bátyám, jó volt-e idén? Jó, jó. Jó volt? Akkor vehet egy szaloncukrot. Kellemes Mikulás kívánok. Köszönöm, vigyázzanak nagyon magukra, nem rossz alkotni sokat otthon, csak egy kicsit. Kedveskéim! Jó napot kívánunk, Mikulás! Idén jók voltatok-e? Itt hármat talál. Jók voltatok-e idén? Jó. Jó kislányok voltatok? Nagyon jó. Mennyit rosszalkodtatok otthon? Kicsit. Nehogy azt mondjátok, mert volt olyan kis Manóka, aki azt mondta, hogy otthon nem rosszalkodott. Húha, mondom ezt, nehogy elmondja máshol is, mert a férje csúnyán fog ránézni. Mindenki otthon rosszalkodik. Ha jó kislány voltál, akkor vehetsz egy szalon cukrot. De ha nagyon jó orvos is voltál, akkor vehetsz még egy szalon cukrot. Ez biztos így van. Akkor vegyél még egyet. Tollas bajnok is volt. Tollas bajnok is volt. Ja, akkor vegyél még egyet, mert tollas bajnok is volt. Manom a súgott hátulról, de többet ne vegyél, mert ennél jobb már nem tudsz lenni. Köszönöm szépen. Kedves Mikulás nektek. Jó voltatok idén? Jó. Te is jó voltál, kislányom? Biztos? Nagyon csöndes. Nagyon jó. Akkor vehetsz egyet, jó? De inkább kettőt. Köszönöm. Kedves Mikulást kívánok. Köszönjük. De az idei évnek a... Ja, én is kettő. Így van. A... Manó, ott a háttérben. Jó volt? Vehet kettőt? Kicsoda? Hát ez a kislány.
Más felett. Akkor elharaptatjuk bele, az visszakérjük. Ezek a manók, ezek szigorúak. Ezek olyan szigorúan figyelnek egész évben, hogy öröm nézni őket. Akkor mehet le, otthon azért szabadám rosszalkodni egy kicsit. De csak egy kicsit, mert akkor nem lesz szabad cukor. Kislányaim, jók mondatok-e ide? Nagyon jók mondatok? Otthon rosszalkodtatok-e? Egyáltalán nem. Hát akkor ezt majd, akkor nektek csak egy fél szaloncukor jár, mert otthon rosszalkodni kell. Köszönjük szépen. Megyetek szaloncukrot, kellemes Mikulás nektek. Szeretnék benneteket. Sziasztok. Azt hittem, hogy jó. Hát biztos jó, már sokat dolgoztam. Hát akkor nagyon jó volt, akkor két szaloncukrot vegyem, mert megérdemli. Köszönöm szépen. Kellemes Mikulást kívánunk. Én is viszont. Pálinkát is szeressük Mikulásba. Nagyon jó gyerek. Most vigyázz nekem a fogatra! Vigyázz a fogatra! De még se ismernek! És így... Kálmánka! Üdvözlöm! Előtt egészséget Mikulás bácsi! Hány éves tetszik lenni? Mutassa a fogait! A lónak szokták nézni! Valamit mondanom körülött neked! Jó kis fiú voltál édén! Mindig, akkor, amikor a legjobb, amikor alszok, úgy higgyeljen. Akkor kedvesem, ezt komolyan mondom. Azt mondták nekem a manók, a Zoli manó, hogy valami csodálatos dolgokat közté idén. Nem tudom. Jövőre tervezed-e? Nem tudom még. Nem tudod? Nem. Mi, hogy a bográsod a fejedre húztam? Zoli nem csinálna ilyet. Nem, ez a Mikulás. De a Mikulás! A nem főző finomakat. Kálmánkám, köszönöm kicsi szépen. Kálmánka vögyé, még szépen. Egyet vögyé, mert jó kis gyerek volt. Jó, a kislányom nyíl haza, annak is veszek egyet akkor. Jó, köszönöm szépen. Többet ne vögyél. Jó kis gyerek lesz a idén? Megpróbálok. Azt hittem, csak a polgármesterünk tud ennyit beszélni, de a Mikulás is. Kedveseim, én megkérdezem, azt a hátsó gyerek tűrt túl, nem, az egész évben rossz gyerek volt, tudom. Nekem a manók azt mesélték, hogy az örökké beszól mindenkinek. Kislányom, jó voltál idén? Csilingelőt ne kellett tudjuk venni, mert... Vegyél akkor egy szaloncukrot! Nem bírtam bele! Pálinkát! Pálinkát mondod? Vagy a kálmikát? Hadd kérjük! Ja, ez a dióban, ez az enyém! Azt nem adom! Szétezek lehet a kocsi, hála talál magamnak valót! Na ez az! Kislányom, segítsél szétosztani ezt a pálinkát! Munkaidőben nem iszunk! Sajtott egy bűn! Nagyon búr, mint te! Mámogál! Segítsél szétosztani! Kisfiam, te jó voltál idén? Kipartottam. Kipartottál? Minden rönbe volt? Rönbe becsülete vágtad a füvet? Mikulás! Jó volt! Késed már meg a vingel, csak állnak ki az én! Poharat, nem kapsz többet inni? Azt te kislányom, jó voltál? Jó voltam, az meg is volt, oda voltam szeg kecskevét, és meg... Nagyon jó! Láttad a kollégámat? Igen! Te kislányom, jó voltál? Hát én nagyon jó voltam. Akkor vehet szaloncukrot. Te kislányom, jó voltál? Szép a bojtod. Szép a bojtod. Jó kislány voltál idén. Mesélj te nekem a manó, hogy jó kislány voltál. Na. Te jó voltál idén? Na, biztos. Biztos? Hát néha nem, de vála fogjuk, jó? Zoli, gyere már! Mert nem kell kifizetni a szerelési díjat. Jó kis gyerek vagy. Így viselködjél. Én rosszul voltál! Krampusztól állunk! Krampusztól! Nem is kérek édességet! Hallod, tőlem meg se kérdezem, hogy jó kis gyerek voltál. Tudom,
hogy nem. De mindegy, egy fél szalon cukrot vegyél ki, azt amikor jó megrágtad, majd add vissza a Manónak, jó? Azt amikor jó, ott ül fönt. Amikor jó megrágtad, akkor add vissza neki. Jó, jó. Szót fogadok, szót fogadok. Zoli, te meg bekapod. A Mikulás bácsit, akkor elfordulunk. Kedves kisfiam, jó voltál. Kicsit rosszabb. Azt figyelj már, a cégből a házat úgy lehet, rendesen működött. Rendesen működött? Azt hogy tervezed jövőre, ott löszölj? Sütödé a töködet. Sütöm a tökeimet. Jó van, akkor vehetsz szaloncukrot. De jó kis fiú legyél ám idén. Mindenki jó kis fiú legyen. És a Mikulás jó volt az idén, ezt nem is kérdezni. A Mikulás, neked a szerencséje, hogy sose kérdezik meg tőle. Csak rossz elért a Mikulás. Jó kis gyerekek legyetek! Sziasztok! Álljon már meg egy pillanatra, Mikulás! Szép jó napot, megyek arra felé! Hát csináljak már egy képet, légy szíves! Szép jó napot, sziasztok! Áj! Köszönöm szépen! Én köszönöm! Az jó kis fiú voltál idén! Én nagyon! Nagyon jó, akkor vehetsz egy szalon cukrot! De nem hazudni ám, mert a fenekedet nem elég, szabad. Ebből a bottal szoktam keverni a cefrét, amikor nem vagyok Mikulás. Kisfiam, jó voltál így? Nagyon jó volt. Akkor vehetsz egy szalon cukrot. Köszönöm. De azért nyugtassatok meg, hogy osztalkodni otthon szoktatok. Persze, jó volt. Jó van. Ti jó kis fiú voltál. Kellemes Mikulás neked. Köszönjük vissza. Jó kis Mikulás voltál, vagy jó kis volt gyerek voltál idén. Jó voltál? Akkor vehetsz egy szalon cukrot. Na, felhazudni ám. De valószínűleg megkérdezem. Bácsi, benn van. Nem tudom, de kapasz, hogy hiány. Van még szalon cukrot? Szia! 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 Én bírok egy kézzel, valóta mutatom. Egész jó tónóra nekik. Ez a Frixi férje. Igen, tanító nénétek is szólja. Tanító nénétek! Igazgató néni, merre vagy? Mindig a hozottak egy WC-t, a Mikulás! Igazgató néni, az jó kislány voltál így. Igen, jó voltam. És a gyerekek is jók voltak? Természetesen. Akkor vehetsz egy szalon cukrot, tehát egy olyan jó kislány voltál, hogy kapsz egy narancsot is, jó? Köszönöm szépen, Mikulás. Nem nyújtál a kocsidat! Igazgató néni, te olyan jó kislány voltál, hogy adok neked egy narancsot. A másik kislánynak is adok egy narancsot, mert olyan szépen azt mondják, hogy az egyik kollégámhoz elvitte a Csengele egy gyereketet. Nagyon jó kislány voltál, köszönöm szépen. De szeretnek azért otthon még rosszálkodjatok egy kicsit. Tanár néni, beszéljétek már, jók voltak ezek a gyerekek? Nagyon jó. Manó, jók voltak? Manó! Zoli Manó, neked szólnak! Kamera hátra mögött, Manó, jók voltak a gyerekek? Jók voltak? Zoli Manó!
Jók? Jók voltak a gyerekek? Igen, jó. Pistike, merre vagy? Hát, Pistike! Lantos Pistike! Ott van a Lantos Pistike! Lantos Pistike! Lantos Pistike! Jó kis gyerek voltál idén? Jó kis gyerek voltál? Igen. Mindent megszavaztál? Mindent megszavaztam, minden rendben van, úgyhogy működik az élet a faluba. Nagyon jó. Pistike, akkor mehetsz egy szalon cukrot. Nagyon szépen köszönöm. Ha ügyesen tudsz szavazni, még egyet vehetsz. Köszönöm szépen, elfogadom. Az jó legyél a következő egy évben is. Jó leszek. Kislányom, te jó voltál éde? Jó kislány voltál? Olyan kislány nem annak kinézetek van. Ez azt mondta, hogy csak úgy kislány. Igen, klokk volt. Igen, klokk volt. Ez az állapotán. Kikulás neked. Szia. Nem tudtam, de nem. Nem, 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 n